Akkor most megkérem kedves vendégeinket, hogy adjanak magukra! Rettenetes! Nagyon sajnálom, hogy mi történhetett. Voltak éppen én is. A biznisz tombol, és ez a Boris gyerek is egész remek fickónak látszik, szabad? Of course, hogy persze, hogy üljön le. Sajnos azt hiszem, hogy az én fiam épp olyan hülye, mint én voltam annó. Ne mondjon ilyet, nagyhercegnő. De bizony, ez így van. 30 évvel ezelőtt nekem is volt egy nagy szerelmem. Közénk állt az élet, nem tudtam legyűrni, de máig siratom. Ez szomorú, igazán sajnálom. Egy tüzes tekintetű kispékoló fiú. Oh. Fürdőkúrán voltam. Az idegeim miatt. 3 hétig csak néztük egymást, és én már azt hittem, hogy elégek. Bizony, az ifjak szerelme sokszor fékezhetetlen. És akkor, egy vasárnap délután, ott a márványmedencék mellett csak rám terítette a fürdőköpenyét. Na, akkor már lángolt a bőröm, és remegtem, mint a kocsonya Miskolcon. És hol történt mindez? A Karlsbadi Bristol palaszban. Aztán mi történt? Aztán még aznap éjjel felmászott a szobámba. A villámhárítón föl a negyedikig. És hajnalig maradt, míg pacsirta szólt. Ó, Rómeó! Még aludtál, és én csak az enciánkék kínai sejemsáladat vittem magammal. Ezt. Jóságos ég, hát te voltál. Hetekig nyomoztam utánat, hogy ki lehetsz. Persze, mert mi már aznap elutaztunk. De nem bírtam semmit kideríteni. Igen, mert szigorú inkognitóban volt. Még a nevedet se tudtam. Ahogy én sem a tiédet. Úgy éreztem az életek már semmi, de semmi értelme. 2 hétig kevertem 40 fokos lázzal. Én meg? Egy viharos éjszakán megittam 2 liter vodkát, és a termálfürdőben fölvágtam az ereimet. Jóságos ég, és megmentettek. Élet és halál között lebegtem 1 hónapig, de meg. Ó, szegény drágám. Aztán hajóra szálltam, és irány Amerika. Én pedig 2 hónap múlva hozzámentem a nagyherceghez. Nagyon meggazdagodtam, de... Sivár és boldogtalan volt az életem, mert... Sosem tudtalak elfelejteni. Mondd! Nem lettem nagyon csúnya. Nem. Engem határozottan elbűvöl ez a minőségi hervadás. Akárhogy is próbáltalak, drágám, én mindörökre elfelejteni. Az érzéseket nem tudják az évek, csak elrejteni. Akárhová sodort is az élet, hiába lett 500 millió. Én most is csak azt érzem, mint régen, hát figyelj rám, jól élhetnénk, drágám, szerelemben kettecskén. Nem mérik drágán, amit kér a szív. Te vagy a végzet, ez nem kétséges, tudjuk ma már. És minden újra szép lesz a tárad nyár. Szív nélkül drágán, mit sem ér a boldogság. Csak vélet drágán, dobog úgy a szív. És bár az élet már félig elmúlt. Érzés, mely így fel nem dúlt, bűz, mely szerelemre hív.
szerelemre hív. Ó, Béci! Zizi! És ez még mindig ugyanaz a kendő, amit te akkor hajnalban? Majdnem. A szakasztott mása 13-szor gyártottam újra Szingapurban. Na, Béci! Zizi! Na, Béci, akkor te most feljössz a szobámba. És ha az immáron teljességgel már nem is lehetséges, mert már nem vagyunk olyan makulátlanul szépek, de azért megpróbálhatnánk bepótolni az elmulasztottakat, a gyerekeket meg majd valahogy összebékítjük. Ez csodálatos, édes angyal, valami eszembe jutott. Mi jutott az eszedbe? Hát, hogy nem lehet, hogy Boris és Méri, hogy a boldogság útjába valami leküzdhetetlen akadály tornyosul. Ha szeretik egymást, semmi sem tornyosulhat. De ha, már bocsánat, de Boris esetleg a... Érted? Ó, nem! Boris egy évvel később született! Azért ez nekem végtelen nagy megkönnyebbülés! Erre gyere te! Gyitte, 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 gyitte! Nézd, Béci, nézd! Úgy látszik, itt már nélkülünk is minden helyre jött. Akkor gyere te. De Bulikám! Hát ez az édes kettes, meg micsoda? Mi szeretjük egymás, gyermekem. Hát ez igazán rapid összejött. Rapid? Alig 30 év kellett hozzám. Tessék! Majd, ha egy kicsit nagyobbak lesztek, elmeséljük. Jó van a nővér, nem lehetne azt a szerződést semmissé tenni? De hogy... Hát hogy visszacsinálni, mint nem, én nem rövidíthetem meg a szegényeimet. De jó! Akkor tényleg nincs telenek vagyunk. Dolgozni fogunk, dolgozni, dolgozni, dolgozni. Én úgy hallottam, hogy az nagyon érdekes. Hát nem tudom. Most már csak egyetlen nyitott kérdés maradt, Boris édes szerelmem. Hogy táncolsz-e velem egy Charleston-t? Micsoda? Egy Charleston-t? Hát Charleston-t az soha. De Slowfox az a meccshez csúsz, ez igen, Slowfox-ozgatok veled? Egy...